Sziasztok! Ez most egy újfajta lesz, egy heti előrejelzés naponkénti bontásban. Úgyhogy ezt most találtam ki, vagyis hát már jó régóta gondolkodtam rajta, csak eddig nem volt hozzá időm, erőm. És három másfajta kártyából készítem, amiket nem szoktam így a videókon használni, és nagyon szeretem őket, nagyon tetszik, úgyhogy így gondoltam, hogy itt akkor veletek is megosztom. És akkor kezdem is a kirakást, úgyhogy az első hét első napjára, vagyis hogy a hét első napjára kirakom a lapokat. Még így be kell lőnöm az asztalon is, hogy hogyan fér el, mert azért 7 kártya az elég sok, úgyhogy lehet, hogy így is csinálom, és fölfordítom. 4. nap, 5. nap, 6. nap, és a 7. nap, és akkor megnézem, hogy látszik-e. Na, mi jöhet elrébb az egész. Na, így látszik. Jó, akkor minden naphoz a másik kártyából is választok még egyet, tehát első naphoz. Ő a második naphoz. Ő a harmadik naphoz. Ő a 4. naphoz. 5., 6. és a 7. napon. A harmadik kártya, az pedig a mennyei üzenetek kártyája, hogy mit javasolnak ők erre a napra. Első, második, harmadik, 4., 5., 6. és a 7. napra. Na, hát szóval így gondoltam, és megnézzük azt, hogy akkor melyek azok a lapok, amelyek kijöttek. Az első napra kijött a horgony, az érmek 6-osa, és az angyal üzenetek kártyájából a 3. csakra, ami a solar plexus, a Sámuel arkangyal tartozik hozzá, és ez a sárga itt a köldök fölött 1-2 újnyival ott található a 3. csakra, úgyhogy ez ami kijött, úgyhogy első nap, amivel dolog vagy feladat lenne, az úgy látszik, hogy az valamiféle munka, vagy pedig valamiféle stabilizálódás, elköteleződés, és itt arra hívják fel a figyelmet a lapok, hogy itt fontos lesz az, hogy a mások érdeke a saját érdekeddel harmonizáljon, kiegyenlítődjön az alsó és felső csakra, pontosan a 3. csakra erre szolgál, tehát hogy az alsó csakrák és a felső csakráknak a kiegyenlítődésére szolgál, tehát így nagyon összhangban van, és az, hogy ez az elköteleződés, ez mennyi időre szól, ez is nagyon fontos, mert itt a horgony az jelentheti azt is, hogy hosszabb időtávra akar valaki elköteleződni, de jelentheti azt is, itt a madárral a háttérben, a madarakkal a háttérben, hogy esetleg lesznek olyanok, akik meg akarják ezt akadályozni, mármint hogy hosszabb ideig elköteleződjél valami mellett, és erre lesz majd érdemes odafigyelni. No, és aztán megnézzük, akkor és mint mondtam, Sámuel arkangyal az, aki ezen a napon a segítségedre tud lenni, úgyhogy ha
kérdésed van, vagy szeretnéd, hogy kiegyenlítődjenek az energiáid, akkor ma hozzá is lehet imádkozni, vagy kérni az ő segítségét, hogy ha kevés a biztonságérzeted, vagy a képességeidbe vetett hited, általában ezek szoktak lenni, azért mondom ezt, akkor őt érdemes, hozzá érdemes imádkozni, vagy őt érdemes kérni, hogy segítsen, és lehet fordított is, hogyha eddig egész életedben csak az anyagban éltél, és most próbálsz szellemileg nyitni, akkor is hozzá lehet fordulni egy sima, egyszerű kéréssel, hogy segítsen neked, hogy a szellemi éned az kinyíljon az isteni hit felé, úgyhogy itt erre akarja felhívni a figyelmet. No, a második, de kijött a kút, a botok és a kert a kapuval. Ez alapján én azt mondanám, hogy a kút az valami rejtét, valami, ami nagyon mélyen el van rejtve, valami olyasmit jelent, illetve lehetséges az, hogy így a botok lovagjával érkezhet egy olyan ajánlat, ami gyorsan jön és gyorsan megy. De itt alul az angyali kártya arra próbálja felhívni a figyelmet, hogy amikor majd ez az ajánlat megérkezik az életedbe, akkor ne csak a kertet nézd, hanem lásd azt is, hogy be van zárva a kert kapuja. És hiába szép az a kert, egyenlőre te oda nem léphetsz be. És a kút pedig arra utalhat, hogy megvan az oka, amiért te nem léphetsz be abba a kertbe, és bármennyire is szeretnéd követni ezt a botok vagy beengedni az életedbe ezt a botok lehet, hogy még teljes mélységében nem tárult fel előtted az életednek az a része, vagy az a területe, ami meg tudna védeni téged azoktól a dolgoktól, ami a botok lovagjával együtt érkezne. Úgyhogy itt mindenképpen óvatosságra intenek a lapok, és megfontoltságra. A harmadik nap, hát az nagyon érdekes, mert az egész nap a szeretetről szól, mert kijött a szerelem kártyája, a kelyhek 2-es, és kettes számmal az utazás kártyája, ami nagyon arról beszél nekem, mert ugye ennek is 2-es a száma, ugyanúgy, mint a kelyhek 2-esnek, és ez az utazás tulajdonképpen nekem azt sugallja, hogy olyan, mintha itt ezen a napon lehetőség lenne elindulni, hogy elindulnak a dolgok a érzelmi utak felé, tehát megnyílnak érzelmi utak, ahová el tudsz indulni, és óhatatlanul is folyamatosan a 24-es számra nézek itt a szerelem lapjának a számára, ami egyébként a 6-os számot adja ki, a 6-os pedig a szeretőknek a taró nagy arkánumának a száma, és ott is 2 döntési lehetőség van, és itt is 2 hattyú dugja össze a csőrét, és a 2 fej is olyan, itt alul a 2-es szám, sőt itt a szeretők lapjánál egy J betű, mint a journey, mint az utazásnak a jele ott van, tehát itt nagyon-nagyon arra engednek engem következtetni ezek a lapok, hogy ezen a napon valami megindulhat az érzelmeid terén. Ugye itt azt mondták, hogy gondold át, figyelj oda minden apró részletre, és ne üljél fel ennek a botok lovagjának, mert ő hozhat jót és rosszat is, és ha nem vagy kellően körültekintő, ha nem nézed át mélységében a dolgokat, akkor hát bizony negatív dolgok is érkezhetnek. Itt viszont szerdán, vagyis harmadik nap,
vagy hát ennek a kirakásnak a harmadik napján azt látszik, hogy valódi tiszta érzések irányába lehet elindulás. Úgyhogy itt érdemes ezzel az elgondolkodást választani, és azt végigvinni. Aztán a 4. napon kijött a gyermek, az ördög, és a személyes gyógyulás és a boldogság kapuja. Tehát kinyílik a 4. nap a gyógyulás, az öngyógyulás, a személyi, hogy is mondjam, mindegy, az önismereti gyógyulásnak, ezt akartam mondani, és a boldogságnak a kapuja. Így az ördöggel a közepén azért azt mondom, hogy óvatosan. Lehet ez egy látszatígéret. Bármi történik, bármilyen dolog jön az életetekbe ezen a napon, fontos, hogy odafigyelni arra, megint itt a részletekre, a mélységre. Nincs-e valakinek annak, aki hozza ezt az egészet hátsó szándéka. Tehát így nagyon alaposan át kellene gondolni, mert én azt érzem, hogy ha ezt így sikerül, ezt az új dolgot, tényleg ezt a megújuló energiát a magatokévá tenni, akkor lehetőség van arra, hogy elkezdődjön egy öngyógyulás a lélekben, a testben, kinek mire van szüksége. Ugye itt az első nap azt mondtam, hogy lehet kérni, hogy harmonizálják, egyenlítődjenek ki az energiák, és itt a 4. napon pedig azt mutatják, hogy ott már esetleg a hatását is meg lehet érezni. 5. napra kijött az iránytű, az érmék apródja, és a pénzügyi tranzakciók, vagy pénzügyi szerződések, inkább így mondom. Érdekes egyébként, hogy ezen a napon viszont minden így az anyagi dolgokról szól. Az iránytű azt mondja nekem, hogy tudd, hogy hová akarsz eljutni. Tehát ne csak úgy legyél ezen a napon, hanem tudd az irányt pontosan. Fontos, mert lehetnek olyan szerződéseid, hogyha nem vagy biztos az irányban, ha nem tudod, hogy pontosan hová is mész, ha nincs meg a konkrét terved, akkor akár az balul is elsülhet. Ugyanis itt az érmék apródja arra is felhívja a figyelmet, hogy lehet, hogy ehhez, hogy te pontosan meghatározd a saját irányodat, egy kicsit bele kell mélyedned valamilyen szinten egy tanulásba. De lehet, hogy csak éppen abba a tanulásba, hogy mit jelent hát nem azt mondom, hogy szerződésben, hanem mondjuk egy iratban, mit jelent az a szó. Ez úgy belemélyedni, hogy rá kell kérdezni, hogyha valamit nem tudsz. És itt nagyon fontosnak érzem azt, hogy elmondjam, hogy nem szégyen megkérdezni, vagy bevallani valamit, hogy hát bocs, én ezt nem ismerem, elmondanád, hogy mit jelent ez részletesen. Nagyon sokan, akik be akarnak csapni bennünket, azok pont erre appellálnak, hogy az emberek szégyellik bevallani azt, hogy nem tudnak valamit, és úgysem fogják megkérdezni, hogyha beletesznek egy idegenül hangzó kifejezést egy ilyen akármilyen szerződésbe, vagy egy beszélgetésbe, amivel közben téged rá akarnak beszélni akármire, és akkor utólag derül ki, hogy hát bizony annak súlyos következményei voltak, vagy vannak rád nézve. Úgyhogy javaslom, hogyha ilyen helyzetbe kerülsz, akkor mindenképpen figyelj így a részletekre, az irányt azt mindig tartsad, tehát az iránytű az legyen beállítva, hogy merre haladsz, és annak megfelelően korrigáld újra és újra az útvonaladat, még akkor is, ha néha le kell róla térni, jobbra-balra, de utána mindig célszerű korrigálni, és a pénzügyeket ehhez igazítani.
No, és akkor elérkeztünk a 6. naphoz, ahol ott van a lépcső, a botok királynője és a gondolkodó férfi. Hát ez nagyon érdekes, mert a lépcső az a sima Lenormandnak a keresztutak kártyájához és annak a számát is viseli. Hasonlatos, tehát itt is egyfajta döntési szituációról lesz szó, vagy neked, vagy valaki másnak. Ezt azért mondom, mert itt a botok királynője van, aki lehetsz te is, de lehet egy másik, egy rivális személy is, és itt alul a gondolkodó férfi jött ki, tehát abszolút lehet ez a második variáció, hogy neki kellene kigondolnia, hogy a két lehetőség közül, amit itt a lépcső mutat, melyiket válassza. Bevállalja esetleg a királynőt, a botok királynőjét, vagy bevállalja téged. Vagy esetleg a botok királynőjével van ő egyébként együtt. Szóval, hogy itt neki kell döntenie, de úgy látszik, hogy ez egy nagyon jelentőségteljes nap lesz ebből a szempontból, mert minthogyha neki ott döntést kellene hozni. Hát, ha most így végig gondolom, amikor készítem ezt a videót, ahhoz képest a 6. napon nagyon-nagyon-nagyon erős energiák lesznek, olyan nagyon erős energiák lesznek, hogy aznap pontosodik be a Mars, Szaturnusz, Mars, Neptunusz szembenállás, aznap lesz telihold, ami ráadásul a Bizöntőben lesz a hold és az oroszlánban a nap, tehát ott egy nagyon erőteljes én és a társam, vagy én és a párkapcsolat, vagy én és a szabadság, tehát az egy döntésekről szóló nap lesz, de az az igazság, hogy ehhez a naphoz társulni fognak segítő energiák is, úgyhogy ha egy ilyen szituációban vagy, hogy várod egy gondolkodó férfitől a döntést, akkor minden esély megvan arra, hogy ő tud dönteni, legalábbis neki lesznek olyan segítő energiák, amivel tud dönteni. Hát aztán elérkezünk a 7. naphoz, és én el vagyok ájulva ettől, hogy ezek ahogy most kiraktam, hogy mennyire összhangban vannak ezek a kártyák, ugyanis kijött a 36-ossal a keresztlapja, középre a bolond, és a mennyei üzenetekhez pedig az égbe vezető kapu tulajdonképpen, annak az ajtajá található, ami hasonlatos a kereszthez, hiszen a kereszt is egyfajta sorsfeladatot, végzetet jelent, és a bolonddal párosítva, nekem ezek azt mondják, hogy itt a 7. napon egy olyan új kezdet indulhat az életedben, ami összekapcsolódik a sorsfeladattal. Ugye itt előtte nap csodálatos. Előtte nap ennek a gondolkodó embernek el kell döntenie, hogy jobbra-balra, hozzád vagy a másikhoz, vagy akármilyen más döntést meg kell hoznia, és utána ennek hatására te a következő napon képes leszel egy olyan új úton elindulni, ami lehet, hogy ismeretlen a számodra, lehet, hogy egy csomó rejtélyt is tartogat, amiről nem tudod elképzelni elsőre, hogy mit fog majd takarni, vagy mit fog majd jelenteni, de mivel valahol belülről jön neked ez a tudás, hogy te tudod, hogy jó az irány, akkor is, hogyha mondjuk a környezeted ezt nem biztos, hogy érti, vagy egyetért veled, ezért bátran belemersz vágni, és itt, ahogy az égbe vezető kapu is mutatja,
elég okosan teszed. Ugyanis tényleg segítség van mögött, a kapu mögött, neked legalábbis lelki, szellemi támogatók várnak ott rád, azért, hogy azt a keresztet, amit cipelned kell, amit a földi életedben megtapasztalsz, és vinned kell, ezt, ezt ők segítenek, legalábbis a lelki támogatással. Ahogy itt az elején mondtam, a legelején, Sámuel arkangyalnál, aki a 3-as csakrának az őre, a gondozója, tehát, hogy ő tud segíteni abban, hogy kiegyenlíteni az anyagi és a szellemi energiákat, amire itt majd szükség is lesz, tehát, hogy a sors feladat végrehajtásához, az égbe nyíló kapun való áthaladáshoz egyfajta kiegyensúlyozottságra van szükség, amihez itt az utazás, amihez már elindultál a hét közepén, úgyhogy itt nagyon sok mindenkinek lehetséges ilyen energia, ami azt mutatja meg, hogy jó irány lesz. Csak néhány dologra kell figyelni, itt ugye kérni kell a segítséget, itt arra, hogy elemezni kell, nem minden szép, ami annak látszik. Itt az utazásnál lehet, hogy bátorság kell ahhoz, hogy megtedd az első lépést. A személyes gyógyulásnál ott meg kell látni, hogy mi mögött mi van, tehát az ördögöt keresni mindenben, mert hogy valószínűleg van is ott elbújtatva valahol a háttérben. Itt a pénzügyekre, tehát itt az anyagi világnak a megélésére kell figyelni, hogy ne lőjünk túl a célon. A 6. napon a forduló pontot ez a gondolkodó ember fogja meghozni, és a 7. napon pedig lehetőségünk lesz a kinyíló kapun belépni az égiek világába. És akkor megint azt tudom erre mondani, hogy itt elvileg, ahogy mások mondják, én ezt nem tudok róla sok mindent, de ahogy mondják, itt a készítés időpontjában az 5. napon nyílik ki az oroszlán kapu, a nagy energiákkal, úgyhogy annak a hatása még itt lesz, tehát hogy hova lépsz be, mivel 8-as, tehát 88 a bőségnek a száma, tehát itt abba az irányba lesz a haladás. Úgyhogy köszönöm, hogyha itt voltatok, és kérlek írjátok meg a kommentben, hogy tetszik-e nektek ez a fajta kirakás, mert én csináltam már egy próbát vagy 2 magamnak, és nekem nagyon tetszett akkor is, ahogy kijöttek ezek a dolgok, úgyhogy kíváncsi vagyok a véleményetekre, és hogy csináljak-e utána is hetente egy ilyet, mert hogy minden napra azt nem vállalnám be, de így, hogy mire lehet számítani, illetve mi az, amire fölhívják így előre a figyelmet, ezt így meg tudom tenni, remélhetőleg. Úgyhogy köszönöm szépen, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségeket, és minden mást is, úgyhogy kérlek, lájkoljátok a videót, vagy ha még nem vagytok feliratkozva, iratkozzatok fel, örömmel veszem, és egyébként pedig köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!